Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntelek benneteket a hegyvidékről. Melyik hegyvidék? Hát nagyon alpesi jellegű, ugye a felhők, egy órája még szakadt az eső, egész éjjel szakadt az eső, fújt a viharos szél. Hát olyan igazi Alpok béli időjárás. Azt mondják az Appenninekben, ezt olvastam egyszer, az Appenninekben mindig süt a nap, ezért oda kell menni, aki hegyvidéket akar látni, de nem szereti annyira az esőt. Na most kapaszkodjatok meg, ez az Appenninek. Méghozzá az Appenninek második legmagasabb vonulata, a Majella. Majella, nagyon szeretem a Majellát. Egyszer voltam csak eddig, igaz, akkor is kerékpárral, de nagyon szeretem a Majellát. És most megint itt vagyok, és szeretnék menni egy kis túrát, nem nagy túrát, egy ilyen egyhetes, bő egyhetes túrát, itt a környéken. Nem csak a Majellát szeretném meglátogatni, hanem a környező hegyvidékeket. Ennek egyelőre egy kicsit az időjárás szab gátat, mert hogy nem lesz túlságosan jó az időjárás, ahogy most kinéz a helyzet. Majella Nemzeti Park, Campo di Giove, itt vagyok most helyileg. Ez egy ilyen hegyvidéki falu, 1070 méteren vagyok most. Tehát ez egész komolyan így belecsaptam a lecsóba, egyből a film elején már 1000 méter fölött. Itt a sátram, ez egy nagyon-nagyon pici fapados kemping, pici olcsó fapados kemping, alig van ember. A település jól néz ki, este megnéztem, ettem egy pizzát, most majd bemegyek kávézni, a túra kezdete, hogy így meglegyen. Lehet, hogy egy kicsit csapzott vagyok, bár most megborotválkoztam, lehet, hogy maradt valamennyi, nem volt túl precíz a művelet, mert hát ide el kellett jönnöm, ha már ugye azt elmondtam, tegnap este már föltekertem ide. Hát jó néhány napja úton vagyok, vonat plusz tekerés kombinációval jutottam el ide. Egy olyan 250-260 kilométeres tekerés volt, ebben meg jó néhány órányi vonatozás, tehát ez egy többnapos művelet volt. Tengerparton tekertem jó sokat, tehát egy ilyen igazi tengerparti tekerés. Igyekeztem ilyen viszonylag olcsóbb, kisebb kempingekbe megszállni, ez többé-kevésbé sikerült is. Jó, hát a túra maga viszont itt kezdődik. Majella. Gyerekek, mutatok nektek néhány szép hegyet a terveim szerint, hogy az időjárás mennyire fog ennek keresztbe tenni, nem tudom. A környező hegyek is jó magasak, tehát az, hogy én 1070 méteren vagyok, az azért elmond sokat arra, hogy ezek bőven 2000 méteres csúcsok, illetve hát vannak bőven 2000 méteres csúcsok itt a környéken. Monte Amaro a legmagasabb csúcs, 2793 méter. Jó. Elkezdek összepakolni, összerámolni, mindenem tiszta víz, de most kisütött a nap, és ugye fozog a levegő, tehát fúj a szél egyfolytában, emiatt elmondható az, hogy viszonylag így gyorsan száradnak a dolgok. Nagyon nagy széllöketek voltak éjjel, és nem vettem észre, hogy annyira hangzavar volt a szél miatt, hogy fölborult a biciklim. Teljesen jól be volt burkolva fóliával, de fölborult és szakadt rá az eső egész éjjel. Jól vizsgázott a vásztáska vízállóság szempontjából, nem is gondoltam volt. Pedig nem vízálló annyira. Jó, hát ezek a kalandok. Nyilván ez csak a bevezető szöveg volt. A bevezető szövegnek is csak az eleje. Nem akarok annyit dumálni. A lényeg az, hogy Appenninek Majella tekerés.
Lebontottam a sátrat, pakolás utolsó fázisa. Akarom mutatni, hogy nehéz elképzelni, de itt a felhők mögött egy óriási hegytömb van. Tehát, hogy ezt úgy kell elképzelni, így gyakorlatilag így fölém magasodik most ez egy ilyen irtózatos nagy sziklás hegyoldal. Itt van a Monte Amaro is, picit abba az irányba. Nem lennének a felhők, itt óriási hegyek lennének, így majdnem a felhők magasságáig. Tehát így, mármint az a magasság, amit így a felhők pereme megszab. Hát ilyen, ugye egy kimondottan csapadékos 3 nap után a helyzet, és ma még jön csapadékos nap. Talán ma dominálni fog a napsütés. Picit fölszárítja a hegyvidéket. Na, oda süssetek. Ebben a tömbben foglal helyet a Monte Amaro is. Na, ott is kibukkant egy hegy most már lassan. Lehet, hogy pont a Monte Amaro tömbje az. Én meg induláshoz teljesen készen. 10 óra, még bemegyek a faluba egy kávéra. Na hát akkor. Bye-bye camping. Ott megy fönn a hegyoldalban valami kis vágány, valami kis vasút, vagy a fene se tudja. Nagyon érdekes, hallottam többször, aztán felsejlettek így a vagonok a fák törzsei között egyszer. Na, ez a picike út vezet a az a főút is ám ilyen 20-rangú út. Itt van egy elágazás, mutatja, hogy kemping, tábla, és akkor így be kellett hajtani. És ott kezdődik is egyből a falu. Szurkoljatok az idő miatt. Most tök mindegy, hogy vízálló kamera vagy nem, de hát ugye esőben az ember nem filmez annyira, tehát nem csak nekem lesz rossz, hanem aki mondjuk filmet akar nézni. Mert akkor kevesebbet filmezek. Bár lehet, hogy az lenne a jó. Vagy az lenne jó, ha nem is filmeznék egyáltalán. Úgyse nézi senki. Na, de a kávé az azért kell az induláshoz. Hát leamortizálta a gépemet ez az esős tegnapi nap. Ezt érzem a fékeken is. Az elágazás, kiértem. Parco Nazionale della Maiella. És látható, hogy a nemzeti park emblémája a farkas. És a sorozat címéből is talán sejthető, hogy ez egy farkasok járta hely, és nem csak farkasok vannak ám itt. Vannak egyéb fenevadak is, de minden csak szépen sorjában. Tavaly is mondtam, az Appenninekben sok farkas van, ott is, ahol voltam tavaly. Északabbra, jócskán északabbra ennél. Aztán végképp sok van. Na, mindjárt beérek a faluba. Jó kis kávéval kezdem most is a tekerést. Szóval Campo di Giove. Itt az óriás hegyek lábánál. Tegnap már voltam benne este, szakadó esőben. Meglátogattam az egyik helyi éttermet. Nagyon kedves volt a kempinges rác. Megérkeztem, hogy csapzottan a kempingbe. Egyből fölhívta a ristorantét, hogy akkor mennék. Nyitva vannak-e? Persze. Nagyon finom pizza volt. Az árszínvonal lényegesen sokat esett a tengerpart óta. A színvonal nem, csak az árak. Ez a település maga. Tegnap idáig nem jöttem el. Buongiorno! Felesleges voltam, most gondoltam, hogy kicsit így benézek. Egyébként ugyan ide érek vissza, egy kört megyek. Tehát egy kör megrajzolásával lehet jellemezni a túratervet. Viszonylag nagy kör, de ugyanide fogok visszaérkezni majd. És hogyha akkor jobb idő lesz, akkor jobban meg tudom mutatni a hegyeket is. De jól néz ki. Mondjuk miért ne néz neki jól? Abruzzo. Ugye Abruzzóban vagyok.
Régen voltam Abruzzóban. Az elmúlt időszakban inkább csak Észak-Olaszországban mozogtam, olyan igazán délen. Csak egyszer voltam. Persze kerékpárral akkor is, Nápolytól. És akkor már voltam is itt a Majella Nemzeti Parkban. De akkor más típusú géppel, más típusú túrára érkeztem. Most egy picit szeretnék a civilizációtól távolabb menni. Itt pakolnak ki az árusok. Nem várom meg a piacot, pedig biztos jó sajtok lennének. Na mondjuk lesz ilyenben lehetőségem, vagy lesz ilyenre lehetőségem később is. De jó néz ki ez most. Ott kávéztam. Tegnap este meg abban az étteremben ettem. Nagyon elegáns kis étterem. Bár innen nem annak tűnik, de... Most viszont nem volt jó kiszolgálás a kávézóban, olyan bunkó volt a fickó. Az a srác, aki meg ott ilyen beosztott volt, az ultra normális volt, meg a vendégek is, de a csávó az nagyon bunkó volt. A vendégek azok viszont nagyon. Egyébként Abruzzo, most megnézzük a térképet, ugye a Csizmán még úgy relatíve északon van, de ez már Dél-Olaszország. Más mentalitás van egyébként, mint északon. Északon is a laza olaszos, tehát nem gyökeresen más, de azért más. Tehát dél-olasz mentalitás már egy kicsit más. Még inkább olaszos, ha úgy tetszik. Ebben a pillanatban hagytam el a települést, mutatok valamit. Azt mondtam, más fenevadak is vannak a farkasokon kívül. Bizony, van medve. Hogy jócskán van-e medve, vagy nincs jócskán, csak van. Ez egy más kérdés, bele fogok menni. Már csak azért is, mert ugye a vadonba tartok, és a vadon szelem keresztül. Több nemzeti parkot is érintek, ugye. A nemzeti parkokat általában ilyen nagyon eredeti formájában, vagy relatív eredeti formájában megmaradt természeti környezetben szokták felhúzni. És így is van, tehát ez a Majella Nemzeti Park. Érinteni fogok egy még komolyabbat. Abruzzo, Lazio és Molise Nemzeti Park. Ez egy ilyen nagyon erdős hegyvidék, nagyon vadon, nagyon vadvidék. Ott van a medveállomány zöme is. Illetve érinteni fogom a Gran Sasso és Lága-hegység Nemzeti Parkot is, ami szintén egy vadvidék. Mármint a tervek ezek, hogyha keresztül húzza az időjárás, akkor nyilván nem. Na most lefelé tartok, ezen az úton jöttem föl tegnap is. Medvével nem találkoztam, farkassal nem találkoztam. Picit kell csak visszagurulni, és aztán meg is lesz az ösvényem. Egy kör. Tehát egy kört fogok bejárni. Néhány száz kilométeres kör. Több mint 70%-a terep. Majella tömbje fölött még mindig egy kicsit cudar. Elnéztem nyugati irányba. Lehetett itt látni itt egy kicsit ilyen délnyugatias, északnyugatias, nyugatias irányt is. Ott azért jobb az idő a többi nagy hegyvidéken. Hát itt vannak a legnagyobb hegyvidékek. Abruzzóban az abruzzói hegyvidékeket összefoglalóan úgy is szokták mondani, hogy Abruzzók. Tehát ezek az Abruzzók. Ez az Appennineknek ez a középső része, az Abruzzók. És ez a legmagasabb, tehát kicsit zord. Kicsit zord, amerre én tartok. Tehát erről az irányról beszéltem az előbb, arrafelé kicsit barátságosabb. Brutál hegyek vannak arra is, és igyekszem őket majd megmutatni az elkövetkezendő napokban, ha sikerül. Ha sikerül. Ez a tervem. Na itt most óvatosan a kanyarban, nincs akkora forgalom, de azért... Na igen, és elvileg akkor ez az én utam. Itt még enyhén burkolt. De a vadonba vezet. Meglátjuk. Eléggé elhagyatott egy út.
Az előbb azért nem is filmeztem, hogy lógtak be bokrok két oldalról. Gyakorlatilag így kacskaringóztam, de egy ilyen akadálypálya. Egyelőre burkolt, viszont hopp, hát és ahogy ezt kimondtam, innentől kezdve már nem az. Meglátjuk, mennyire veszem az akadályokat. Erről létben nem vagyok toppon, nem is vagyok padlón. Hogy a tophoz vagy a padlóhoz vagyok-e közelebb, inkább a padlóhoz, de azért nem vagyok teljesen silány. Na ez nagyon jó, ez nagyon jó. Ezért jöttem. Leeső terepesebb rész, egyébként ez semmi. Pláne így. Nagyon régen nem túráztam ennyire terepes géppel, ugye a Trans-Európa 2 volt utoljára. 2.1-es gumikkal mentem. Most is kimondottan komoly terepgumikkal vagyok, talán 2.2-eseket is felrakhattam volna, de azt akartam, hogy az aszfalton is guruljon. Elől egy Continental, hátul egy Schwalbe, majd úgyis mutatom ezeket a dolgokat. Oda nézzetek! Eldőlt a biciklin, eltört az első váltókar. Használhatatlan az első váltóm emiatt. Nyilván tekerni tudok, de lehet, hogy vége a túrának. Ez a viadukt ahhoz a sínhez tartozhat, amin az a vonat ment, amit láttam a fák között. Hát nem tudom, gyerekek, hogy lesz ez a túra. Persze lehet mondani, hogy optimista hozzáállással lehet, hogy jobb, mint hogyha hátsó tört volna el. Nagyon mérges vagyok. Így elő voltak készítve tartalék dolgok, és egy ilyen tartalékváltókar is. És nem tettem el. Egyszerűen nem tudom, hogy miért, hogy hol hagytam otthon, el akartam tenni egyet, és nem tettem el, áttúrtam most a cuccokat, nincs ott. Valószínűleg elfelejtettem elrakni. Pedig tervben volt. Hát igen, tehát most csak magamat okolhatom. Ilyet nem is fogok venni most sehol. Tehát ez nem olyan, hogy bemegyek a valamely legközelebbi városba, addig meg jó lesz ez így, mert végül is tekerni lehet vele. Bemegyek a legközelebbi szervizbe, aztán már jó is lesz. Tehát ez nem olyan. Akárhogy is, itt gondolkodom, mi legyen. De ezt figyeljétek. Nagyon komoly. Most 1000 alatt vagyok, még visszagurultam. Majd valami mérnöki megoldást eszközlök. Kicsit befelhősödött most. Napon egyébként meleg lenne. Így se vészes. Na nézzük, 1000 fölött vagyok megint. Tehát nem nagyon gurultam 1000 alá, épp hogy csak egy picit. De most már megint 1100 felé tartok. Mennyire lesznek extrém magasságok? Hát nem nagyon. Tervek szerint lenne 2000 fölötti mászás, de zömmel inkább az 1000-2000 közötti magasságok lesznek meghatározóak. De hát nem egy hagyományos túra keretei között, tehát ugye főleg terepen, azért ez mást jelent, mint aszfalton. Magasság is, meg a mászások is. Húha! Hát igen, belegondolni is. Ez nagyon komoly. Kéne valami jó képet csinálni, csak így innen nem lehet a bokrok közül. Úgyis lehet, hogy mindjárt vége a túrának, legalább legyen egy jó kép. Na itt viszont tudok
szinte körpanorámát mutatni, és meg is tudom azt is mutatni, hogy miért jöttem. Ezért. Ezen a részen most relatíve könnyű tekerni. Itt van egy ilyen jó kis fensík, egy medence, egy ilyen igazi mészkőhegységekre jellemző medence. Majella egy hatalmas mészkőtömb tulajdonképpen. Nagy csúcsok, gerincek, nagy leszakadások és fensíkok jellemzik, hogy általában a mészkőtömböket. A vadvilága nagyon gazdag, és a növényvilága az még gazdagabb. A növény ritkaságok, bocsánat, berepült a számba egy rovar. A növény ritkaságok már önmagában is indokoltá tették volna, hogy nemzeti park legyen, de ez még hozzájöttek az ilyen ritkaságok, mint a medve meg a farkas. Még ha nem is itt csoportosul a legtöbb medve, a farkas van a jócskán. Hát ugye az is az emblémája. Az Abruzzo, Lazio és Molise Nemzeti Parknak meg a medve az emblémája. De első komolyabb emelkedő. Na, hát azért haladok. Hát ez kitartó emelkedő. Lassan fönn vagyok 1200-on. Az volt a baj csak, nem is annyira meredekség, hanem néhol annyira mély ez a kőzúzalék szórás, hogy így elakadt benne a kerék, és abból így ki kellett tolni. Csak hirtelen így éreztem, hogy így elmerülök, tekertem, elásta a hátsó kereket. Lesz egy rövidebb aszfaltos szakasz megint, becsatlakozom egy országútba. Ez az én utam. 1200. Hát ez nagyon hegyi. Onnan jöttem föl, ott látszik is az út. Meg itt lent. Jó meredek volt a vége. Meg ott a sín. És akkor most egy kis aszfaltos szakasz. Nem tudom meddig. Mindjárt ránézek a térképre. Gran Sasso irányában sokkal jobb az idő. Ez érdekes. Mindjárt tetőzik az út, egész magasan. Passo della Forchetta. 1400-on leszek mindjárt. Ezzel a sráccal tekerek már egy néhány kilométer óta beszélgetünk. Országút is. De azt mondta, nagyon érdekli ez az MTB bikepacking, csak fél a kínalvástól. Na akkor tulajdonképpen itt bukott át a ágot, tényleg majdnem 1400-on. Ennyit mutatott nekem a magasságmérő. Aztán táblát meg nem láttam, úgyhogy hiszek neki, hát többé-kevésbé úgyis ennyi. Itt le is gurulok, aszfalton főleg, aztán megint jönnek majd ösvények. De jó kis erdők. Süthetne a nap, mondjuk. De talán később. Jobb kedvem lenne. Így a technikai zűrök árnyékában végképp nem hiányzik a felhők árnyéka. Gurulok le a hágóról. Megint egy ilyen nagy medencébe érkeztem. Mindjárt talán lesz jobb rálátás. Nagyon hideg van, jó hűvös a gurulás. Most mutatom, az a hágó iránya. Nagyon jó hágó formája is van.
És itt van ez a következő medence. Nagyon jó kis fensík. Kis bukkanó. Na nézzük. Arra megy az út, így végig ebben a medencében. Nagyon jól néz ki. Igen, és megint egy tábla. Ne felejtsük el. Sajnos elég sok medve esik áldozatul közúti forgalomnak. Az elég sok az azért kijelenthető, tehát lefordítva, hogy ez az egyik legnagyobb probléma. Ezért is vannak kirakva ezek a táblák. Nem sok medve maradt itt a környéken, és igyekeznek most nagyon védeni őket. Azért látványra tényleg teljesen más, mint a tavalyi Appenninek túrám, ott az északi Appenninekben. Az Abruzzók tényleg olyan nagyon magas hegységi érzést nyújtanak. Hoppá, tényleg de jól néz ki ott a hágó. Ott keltem át, ott nagyon jól látszik az a V alakú beszögellés. Új, de felhős! Majella. Lassan egyébként elhagyom a Majellát. Kezdődött a túra. Itt még azért bal oldalt a Majella látható. Mennyi látszik belőle. Mivel körutazás, ezért ott ér véget a túrám, ahol kezdődött. És hogyha addigra mondjuk jobb idő lenne, akkor nagyon jól meg tudnám mutatni a Majellát még egyszer. Még egyszer, csak jobban. Na ez a hamisítatlan Appenninek érzés. Forgalom az nagyon-nagyon csekély, de valami rettenetesen csekély. Mondjuk a sebességem is ezzel az áttétellel. Elfordítottam egy picit az első váltót, mert ugye alapvetően a legkisebb fogaskerék elől az emelkedőkre volt beállítva, így hátul a legalsó, legkisebb fogaskeréknél picit súrlódott az első váltóhoz. Most legalább a teljes tartományt, mind a 9-et be tudom így azért fogni. Egyszer 9-es sebesség. Hát gyorsan nem megyek, az biztos. Ez mondjuk itt aszfalton talán, ami úgy zavaróbb, meg pláne ilyen jó hátszélbe lehetne menni ám kegyetlenül. Na és itt át is bukkantam, akartam mutatni, itt egy ilyen határszikla, és már is itt a következő. Nagy fensík, nagy medence. Na ez az, ami nagyon nagy különbség, már így ránézésre is, hogy az ember látja, hogy hát ez nem az Alpok. Síkon mentem ott a medence, vagy medencék fenekén, aztán most egy kis hullámzás után, ilyen pici emelkedők után, igen, megint egy újabb medencébe érkezem. Hát ez zseniális. Ilyen icipici falvak vannak mindenfelé, egy-két kisebb város is azért majd útba esik. Persze, ugye gondolom látszott, hogy visszafelé mutattam a hágót, nem nagyon gurultam le, tehát most is 1280-on vagyok, 1200 alá nem mentem. Reggel 1000 fölött keltem ugye a sátorból, aztán még följebb mentem egy picit a faluba. Nagyon kicsit gurultam 1000 alá, de azóta is folyamatosan 1000 fölött vagyok. Új, de szuper hegyek! Ez baromi jó.
Szoktam mindig emlegetni, még sokszor, amikor az Alpokba járok, akkor is ezeket a jellegzetes Appenninek béli, ilyen rögök csúcsára épült településeket így, hát így megemlítem. Ez itt Rivi Sondoli, ez is ilyen nagyon jól néz ki. Abruzzo belső része eléggé gyéren lakott. Nagyon sokan kiköltöztek a tengerpartra, megélhetés után nézve. Abruzzónak a belső területei néptelenednek el. Nem csak Abruzzóé, Molise is ilyen. Már lassan ott tart az olasz kormány, hogy fizet fiatal családoknak, csak költözzenek a belső részekre. Főleg fizet, hogyha van valami ötletük ilyen valami vállalkozásra. Az ott az újabb része településnek, ez meg ez a régi. Ilyen nemzeti parkok környezetében még lehet, hogy úgy van élet. Hát, van lehetőség téli sportokra is. Itt megyek el a falu alatt. Milyen szép kék az ég. Abban az irányban kicsit tragikusabb. De most nem arra megyek. Több ilyen nagyon szép faluval is fogok még találkozni. Némelyikbe be is fogok menni. Most nem, mert igazából nincs szükségem úgy semmire, mindenem van. Szépen. Megint kezdek kicsit kijönni a világból, nagyon érdekes ez a völgy. Ez még részben, hát részben aszfaltozott, ugye nagyon régi aszfalt van rajta, kráterekkel szabdalt. Időnként teljesen hiányzik a burkolat. Pont ez a lényege, szerintem. Azt hiszem, egy néhány 100 métert, hát tényleg 100-200 métert fogok megint főúton menni, hát főút, nem túlságosan főút, aztán megint hasonlókon. Mondom, ez a körút, ez az útvonal, ez nagyjából mondjuk akkor 70%-ban terepes. Még mindig a Majella Nemzeti Park. Lassan majd távolodom, ahogy zelőbb is, hát zelőbb egy-két órája mondtam. Lassan kijövök majd belőle, Majellából. De jó néz ez ki. Mindenhol a farkasos tábla. Igen, az Appennin farkasról van szó, mint ahogy mondtam is a tavalyi sorozatban. A kipusztulás széléről hozták vissza annak idején. Az olasz kormány mindent megtett, most már nagyon sikeres, mert már a Pireneusokban is van Appennin farkas. Eljutott Franciaországon keresztül. Francia Alpok most már tele van Appennin farkassal. Odáig könnyedén eljutottak, aztán így a Massif Centrálon keresztül, mert ott is van a Massif Centrál, tehát az a középső hegyvidéke Franciaországnak, ott is bőven van most már farkas. És aztán onnan a Pireneusokba meg eljutottak. Mondtam is néhány sorozatban, hogy Jura-hegység és Vogézekbe is most már az Ardenneket kóstolgatják délről farkaspajtik. Itt az Appenninekben olyan 3300-ra teszik a számukat. Ezért szeretek kicsit így terepesebben túrázni, pedig én mindig nem vagyok annyira, illetve egy darabig tényleg ilyen nagyon néptelen helyeken voltam, most megint annyira nem, és megyek ki megint a kicsit ilyen jobban is tehát a mögötti részekre, de ezért szeretek terepen menni, mert hát lassú, mint az állat. Tehát az elhagyatottság. Ez se semmi. Az út az egész jól járható. Kisebb
Terepes emelkedő. Igen. Ott a főút. Meg egy újabb völgy. Mutatom az előzőt. Olyan meredek időnként, hogy nem merek filmezni. De itt egy terepes szerpentin. Mindenképpen meg akartam mutatni. Igen, aszfalton sem jó mindig gurulásban filmezni, de hát azért az egy jó fékkel. Igazából nem különösebben nagy kunsz, meg nem is olyan veszélyes, mint sokan gondolják. De itt terepen azért egy kicsit más dimenziók vannak. Na, itt megyek ki a főútra egy kicsit. Tényleg nem sokat, néhány száz méter. Kegyetlenül erős szél van. Egyébként tegnap is az volt. Remélem hallatszik, amit mondok. És hűvös is a szél, most nagyon hideg van. 1000 fölött vagyok, de itt azért nagyon sokszor van ám 30 fok fölötti hőmérséklet nyáron. Azért már elég délen vagyok. Most nincsen, alig több mint 20, tehát nincs 25 se. Néptelen út, mint a vadnyugaton lennék. Ez nem csoda egyébként, mert gyerekkorunk néhány kedvenc vadnyugati filmjét itt forgatták a környéken. Hát nem pont itt, de a környéken. Lengyót, le is kanyarodtam. Abból az irányból jöttem, amit most mutatok. Kicsit itt vissza kanyarodott a leágazás. Na, Montagna Spaccata. Arra felé vezet most. Meglátjuk pontosan, hogy mint lesz. Itt át kell kelni ezen a gerincen. Ez egyértelmű. Az út az arra vezet tovább. L'Aquila felé. Mutatom a kék eget, egyelőre kék. Gravel paradicsom. Na. Ezt nevezem. Bejön az út ebbe a szűk völgybe. Itt fogok valószínűleg átkelni ezen a vonulaton. Hát ezt nagyon kíváncsian várom. Nagy mészkő sziklafalak között jövök. Másik oldalon is olyan. Emelkedik az út. Keményen. Az előbb, amikor jöttem be a völgybe, már az is 1300-on volt. Szóval még csak följebb megyek. Lehet lesz ebből 1004 is megint. Lehet 1005 is. Lassan meg kell állnom ebédelni. Van zsákomban minden jó. Ez a másik oldalról a bejárat. Hát vagy innen nézve a kijárat. Ez szinte egy kanyon volt. Csak sűrű erdővel benőve. Fantasztikusan jól nézett ki. Hoppá, de ami előttem van, az se kutya, gyerekek. Ha oda nézzetek. Hú. Már több Appennineket érintő filmemben elmondtam, hogy az Appenninekre nagyon jellemző az üledékes kőzet, főleg a mészkő. Az Alpokra oly nagyon jellemző kristályos kőzetek nem nagyon fordulnak elő, van, de nagyon, nagyon kevés.
Ez most nagyon jól látszik, ez a Frankó-Mészkő hegyvidék. Mindenfajta jellegzetességével együtt. Na, egy jó ebédelőhely, az kéne. Hát, várom szinte így az indiánokat így, hogy lovagolnak le a hegyoldalból. Ugye az előbb azt kezdtem mondani, hogy csak annyira fújt a szél, hogy abba hagytam, hogy nem csoda, hogy olyan vadnyugatias kinézete van, mert az Abruzzókban több híres spagetti westernt forgattak, és gyerekkorunkból ez a kép él bennünk, hogy a vadnyugat sokszor az ilyen Appenninek béli táj igazából. És akkor éppen ezért, hogy az Appenninekben van az ember, akkor az olyan vadnyugatinak tűnik. Tudat alatt. Nagy meglepetésre aszfaltos lett az út. Itt volt is egy sorompó. 2 autó állt előtte. Nem is találkoztam én autóval mióta. Van valami kis piknik terület a környéken. Benvenuti. Hát akkor itt, hogyha van piknik terület, akkor lehet, hogy itt fogok kajálni. Térképem szerint van itt valami forrás is. Jó magasan vagyok. 1400 fölött jócskán. Azért még nem 1500. De a legmagasabb eddig az egész túrán. Hát itt vannak a kiváló kis padok, mert hát tüzet nem is akarok gyújtani. Minek? Megálltam ebédelni. Nagyon jó hely, nincs itt a kutya se. Viszont a forrás tényleg itt van. Jól jelezte a térképen. Nem maga a térkép jelzi, hanem a letöltött GPX file. A bikepacking.com oldalról szedtem le ezt az útvonal lehetőséget. Farkasodú, farkas lak, farkas kotorék. Ez a fantázia neve ennek az útvonalnak, hogy fordítsam, a farkasok lakhelye tulajdonképpen. ...388 kilométeres a kör. 5 nap alatt teljesíthető könnyedén, a leírás szerint. Kicsit kiegészítem más kitérőkkel is. Na, de nézzük, hogy milyen kajám van. Van sonkám, sajtom, kenyerem. Mi kell még? Valami zöldség. De az most nincs, de majd lesz. Van egy nagyon jó ilyen lepényem, de van madár, láttam, ez még a tengerpartról származik. Ezzel fogom kezdeni, az frissebb. Inkább ezt teszem meg gyorsan. Van még szeletelt sajtom, szintén tengerparti kempingből származik. Van normálisabb sajtom, sonka, szalámi. Szerintem sonkával kezdek. Iszonyat nagy ez a piknik terület, és a kutya nincs itt. Ott is egy forrás. Ez a harmadik. Után is töltöttem. Senki nincs itt. Pedig hétvége van. Továbbra is aszfaltos kis út. Jó meredekbe váltott. Elértem, sőt, meghaladtam jócskán az 1500-at is közben. A tavalyi Appenninek túrán egyszer voltam 1500 fölött, akkor is 1501-en. Ez valami erdészeti út. Elágazás. Balra. Lágó. 8 kilométer. Milyen lágó? ...1500
70-nél így átbukott az út, de hogy csak ideiglenesen azt nem tudom. Tehát most ez a legnagyobb magasságom, eddig 1570. Idén már voltam magasabban, tavalyi Appenninek túrámon, akkor ugye még 1000 méter fölött sem voltam. Mármint abban az évben, tavaly. Most viszont voltam 1782-n a Stulekken, egy edzőtúrán. Tehát most nincsenek itt ilyen nagy rekorddöntések. Megint mint a fölfelé menne. Gyönyörű bükkös. 1600, majdnem 1600, látjátok? De Magyarországon 600-800 között ilyen szubmontán bükkösök, 800 fölött már montán bükkösök, a Bükkben, meg a Mátrában. De a környező hegyvidékeken is ugye 1000 fölött már átadja a helyet a fenyőnek a bükk. Ilyen magasságban meg már gyakorlatilag hiába keressük. De hát most jóval délebbre vagyunk. 1600-1700 méterig simán előfordul a bükk az Appenninekben. Folytatódik még az emelkedő. Arról a relatíve szélesebb útról le kellett kanyarodni egy ilyen nagyon kicsi, sáros, köves útra. Erre jön az útvonal. Most már nagyon kíváncsi vagyok, 1600 fölött vagyok. Még szerintem megyek följebb. Tényleg ilyen elhagyatott, nem vészesen terep, meg különben is átmegyek én rajta. Na, itt van egy kicsit mélyebb sár. Na, oda nézzetek. Nem vészes. Hú! Gyerekek, hát itt volt egy-két olyan emelkedő, hogy sikítoztak a combjaim. Meg a térdeim. Kitekertem mindegyiket. Nem ámtolom. Na, de hát lassan közeledem az 1700-hoz. Nagyon eldugott helyen jövök. Fölérkeztem egy ilyen hegytetőszerűségre, és egyben 1700-ra is. Ez komoly volt ez a kis erdei út, de most is, mint hogyha nem is lenne út, annyira apró. Ez meg az ereszkedő. Ha itt kell följönni, akkor ezt nem tekerem ki. Mármint az egészet nem. Ez iszonyú meredek. Szinte egy lefelé nézek, nem adja vissza a kamera. Óvatosan kell gurulni rohadtul. És ilyen nagy kövek is vannak. Kipattannak a kerék alól. De szép bika. Van kisebb is. Ott a rudli fenn a gerincen. A vadvilág. Jó kiszúrtam őket. Na, hát fantasztikus környezet. Fantasztikus itt a hangulat, a természet, minden. Jó köves lejtmenet. Kapaszkodni kell a kormányba. Húzni kell a fékeket, de óvatosan csak, mert fékezés is veszélyes. De ez olyan single track lesz. Amit akartam mutatni. Forrás. Jelöli is a track. Állatitatónak is használják. Vételezek azért vizet. Jócskán visszagurultam, már csak 1300-on vagyok. Emelkednek a nagy gerincek fölém, meg csúcsok. 46 kilométert mentem ma, de már több mint 1100 szintet, és ebben ugye benne van, ez a 46 kilométerben most ez a nagy ereszkedés is. Olyan 70-et terveztem mára. Nyilván figyelembe véve a keményebb terepet.
388 kilométeres ez az útvonal, és ugye 5 napot írnak rá, egy 5 napos túra. Tehát akkor ilyen 70-80-akat lehet menni kényelmesen egy nap. Átjöttem egy ilyen sziklakapun, ahol kibukkantam, és van valami rét, valami nagyobb út jön, mert szinte ilyen ösvényeken jöttem már. Csak nekem fölfelé kell mennem, most nézem, fölfelé. De baromi nagy hegyek. Ez egy elég komoly emelkedő. Figyeljetek, milyen romb van itt. Minek lehetett mi lehetett ez itt eredetileg? Minek lehet a romja? Ez valami toronyszerűség. Nem tudom, nincs semmi kiírás. Abszolút az Isten háta mögött vagyok. Hallok embereket itt-ott. De azért ez nem a fősodratú rész. Most például ezt a csapatot hallottam. Nem tűnnek turistáknak. Hát Lóháton errefelé azért el lehet közlekedni, az biztos. Figyeljetek, milyen jó meredek az út. Mutassak ki a menet közbeni felvételt is, mert most már meredekség lehetővé teszi. Mindig ziálok egy kicsit, bocsász. Nem mondom, hogy szar a látvány. Itt dobálnak a kövek. Remélem nem rázkódik nagyon. Bocs, srácok! Lehet, hogy holnap után már nem fog ennyit filmezni, csak most így rácsodálkozás. Akarom nektek is mutatni. Bár ugye van ilyen funkciója a YouTube csatornáknak, hogy ilyen statisztikákat lehet nézegetni. És akkor meg lehet nézni például átlagos megtekintési időtartam. Tehát egy filmre lebontva. És filmek teljes időtartamának 30%-a az átlagos. Tehát, hogy jó, ebben van olyan, aki megnézi az egészet, ez tény is való, de hogy az ember így, hát így 30%-át nézik meg, akkor minek csinálom? De hogy azt akartam egyébként éppen mondani, hogy hasonlít ez az út a tavaly a Montenerón-és napra, arra nagyon-nagyon-nagyon jó napra. Az volt a kedvenc napom. Csak ezekkel a szélesebb gumikkal jobban haladok. Úgy kellemesebben, bár az áttétel az egy kicsit jó van. Majd mesélek a lelki állapotomról is, ha érdekel bárkit is, bár ez hozzátartozik ez a túrához. Na. Hú! Na most van egy jó kilátás. Nem számítottam arra, hogy ilyen jó idő lesz ma. A tegnap előtti után. Ez lényegesen jobb út, mint az a másik volt. Ott van lenne egyébként. Azután így jöttem fölfelé, ott az a fehér sáv. Elment arra, szerpentin, és kezdek megint jó magasan lenni. Mászom vissza 1500 környékére. Itt lesz megint egy aszfaltos rész. Hallom is hát időnként a forgalomnak az aját. Hát egy kis, nem is erdei, de ilyen ligetes szakasz. Hova bukkanok ki? No, ott valami bődület nagy hegygerinc van, sőt hegygerincek. Egyik a másik mögött. Itt lesz valahol majd az aszfaltút, de hogy pontosan hol? Ott fönt majd. Mintha menne valami.
Hát kiderül. Ó, bocik. Az, hogy itt szabadon kódorognak a szarvasmarhák, pedig medvék meg farkasok is vannak, hogy azt bizonyítja, hogy gazdák annyira nem aggódnak, mert nincs olyan különösebb probléma. Na ez most jó hosszú szakasz volt, távol a civilizációtól, így része nagyon nehéz is volt, amikor mentem fel 1700-ra. Lehet, hogy nem volt pont 1007, ilyen 1698-99-et mutatott a GPS, hát egy kicsit kevesebb is volt, de hát nagyjából 1700. Na és akkor itt az országút. 1500-on vagyok megint. Hogy visszakapaszkodtam most ezen a másik úton. Ez könnyebb volt sokkal, ez jobban járható. A másiknak az ereszkedő része is kimondottan nehéz volt. Sokszor le kellett tennem az egyik lábamat, nagyon-nagyon meredek volt és nagyon köves. És az idő is nagyon eltelt, lassan 6 óra. 52 kilométert mentem, tehát hogy nagyjából tartom a tervet. Azt mondtam, hogy nagyjából 70, így mára. Ezzel elégedett lennék, na hát most 65 lesz. Most így az aszfalton persze lehet menni. Nap egy jó része olyan magasságokban zajlik, ahol egyáltalán nem voltam tavalyi Appenninek túrán. És valami hágó felé közelítek, már túl az 1550-en, elérem el az 1600-at, nem tudom, mert szerintem itt átbukik mindjárt. A látvány viszont megér egy misét. Valico di Montegodi. Tudtam, hogy ismerős valahonnan ez a hely. Itt már voltam 2013-ban. Csak ugye az most nagyon megzavarta, hogy a terepen jöttem át. Na, szuper, gyerekek. Szuper. Szerettem ezt a hágót már akkor is nagyon. És ugye akkor az ellenkező irányból másztam. Itt meg legurultam. És ugye... Hát most terepen egyszer csak ugye így beleágaztam az útba. Mondom, de nem néztem meg a GP-n. Nagyon rá van közelítve a terepes trek miatt ilyen 50 méteres felbontásra. Meg se néztem, tekerek. Jól van. Ó, nagyon szuper. És ezzel a Majellát most már teljesen magam mögött hagytam. Mutatom a következőt. Célpont Parco Nazionale de Abruzzo, Lazio e Molise. És a mackó a címerállat. Nagyon szép rész fog jönni, oda lent egy nagy tóval, Lago di Barrea, szép falvak. Ez is szokott szerepelni a Giro d'Italiában, ez a környék. Jó. A vizet kell vételeznem majd. Hát tudtam, hogy errefelé jövök, ezt így nézegettem is, csak valahogy elkerültem a figyelmet, hogy itt a hágónál ágazom be az útba. De ez egy jó meglepi volt, egy kellemes meglepi, kellemes, jó emlékeket felidéző meglepi. Megnézem a hágón ezt a bárt, iszom egy kávét. Jó lesne. Ittam egy jó kávét, nagyon kedves kis csajszi volt a bárban. Vételeztem vizet is, és irány a völgy. A tópart, hát nem tudom, hogy lesz az este. Pont este érek le, tényleg most így. Van itt egy ilyen nagyon-nagyon kis fapados kemping,
ami annak idején egy ilyen nagyon érdekes kaland volt a 2013-as túrámon, hogy nem volt nyitva a kemping. Jelezte minden tábla, de még nem volt nyitva júniusban. De be lehetett menni, felállíthattam volna a sátramat is, meg vételezhettem volna vizet, meg is fürödhettem volna, mert működött minden. Csak ugye én akkor 2 napra akartam megállni, meg úgy otthagyni a sátrat, hogy úgy csomagok nélkül tekeregni a környéken, és akkor az úgy pont nem volt jó, és átmentem másik kempingbe. Azóta is gondolkodom, hogy meg kéne nézni azt, egy ilyen nagyon-nagyon fapados így. Na, hát meglátjuk, mert szívesen vadkempingeznék, de egy ilyen kis pici kemping miatt lemondok, ha éppen úgy érek oda. És akkor mondjuk este már nem lenne kedvem elindulni fölfelé az erdőbe. Hát meglátjuk. Eredetileg is úgy terveztem, hogy nem voltam volna, hogy ilyen hamar ide érek. Persze, mert ugye a B pontból kezdem. Eredetileg nem onnan akartam indulni, ahonnan indultam, az a B indulási terv volt. Az A az L'Aquila mellett lett volna. Csak az időjárás ezt keresztül húzta, meg jobb volt ezzel tervezni. És így a B indulási hely, az a kis pici kemping, ahol reggel filmeztem a bevezető snittet, ahhoz nem számoltam így igazából az egyes szakaszokat így hozzá, hogy hol ér majd az este körülbelül. És akkor most egy picit ilyen meglepetés, de alkalmazkodom majd. Mekkora hegyek! Oda nézzetek ezeket a sziklás hegycsúcsokat! Sasoljátok meg! És a nagyon meredek szikla falas részeket leszámítva látható, hogy milyen sűrű erdő borítja hegyoldalakat. Az a néhány medve, amelyik túlélt, majd mesélek róluk holnap. Azok itt nagyon jó élőhelyet találnak, és ott van lent, én már látom a tavat. Komoly kis ereszkedő, és most már nagyon esteledik, 7 óra van. Jó, hát azért még egyáltalán nincs olyan nagy vész, eddig se volt. Azt mondtam, hogy 70 km tervezek, mára 65-tel már elégedett vagyok. Az meg is lesz. Kilátás a másik irányba. Ott van lent a tó, valamennyire látszik. Hát majd mindjárt közelről is megmutatom. Megérkeztem Villetta Barriába, 990. Hát nagyon régen nem voltam 1000 alatt. És akkor se nagyon. Jó, mondjuk most se nagyon. Na, jól néz ki. Ez jól néz ki, nagyon. Ezúttal farkasos tábla. Area faunistica del lupo. Na, majd róluk is mesélek még, hiszen az ő földjükön járok. Lekanyarodtam a főútról egy kis hídra, itt vezet át az útvonal is. Itt van a tó maga. Megálltak ők is. Ott van Villetta Barria. Én is megállok. Nem tudom, hogy csináltam, hogy eddig tök üres volt a híd, és pont akkor érkeztem, amikor a turista áradat. A tó mesterséges egyébként, a Sangro folyót duzzasztották föl. A duzzasztógát a másik irányban van, itt van Villetta Barria nevű település, a másik oldalon pedig Barria település van, ott van a duzzasztógát is,
mutatom, hát az nem látszik maga a duzzasztó gát, csak az a vége. A Sangro folyót duzzasztották föl. 1976-ban létesítették a tavat. Egész komoly kis kaptatón följöttem így a hegyoldalba. És Civitella Alfedena. Itt vezet a túraútvonal is, meg még följebb hegyoldalban. Itt is van egy baromi szimpatikus kis kemping. Pont ott jöttem mellett el. Hát nem is nagyon zsúfolt, sőt, az ennyi kifejezés. Úgyhogy lehet, hogy az lesz belőle, itt felderítem a terepet. Foglalt az út. Vezeti haza traktorral őket a gazda. Lovak, van elől hidegvérű is, meg van összvér is. Sziasztok! Elhagytam a falut. Kérdés, hogy találok-e bármit is. Na, jócskán beesteledett most már. Azért én még nagyon jól látok. A kamera az kevésbé. De találtam egy táborhelyet. Nem tudom, látszik-e belőle valami. Sátor már áll. Egy ilyen jó kis tisztás. Nem messze a falutól. Tényleg nagyon közel van a falu. Na hát, hogy mennyire jó táborhely, ugye az én filozófiám szerint csak reggel lehet egy vadkempingező helyről biztosat mondani. Este még legfeljebb csak jónak tűnik, de hogy jó-e, az majd kiderül. Minden esetre bekuckózom. Hú, de hideg van. Hú, de hideg van. 1200-on vagyok egyébként. Több még nem kéne ennyire hidegnek lennie, de ez a hidegfront ez nagyon kipucolta a levegőt. Na, hát akkor jó ét. Ezt nevezem panoráma útnak. Közben az út maga is nagyon jó, nagyon jól tekerhető.